Rendeltem új kompressziókat, bontsuk ki őket együtt. Dóri vagyok, lipödémás, és majdnem 3 éve Itt hordom van benne kompressziót. gyönyörűen belecsomagolva. Ez a szép barna kompressziós harisnya. Alig várom, hogy hordjam. Ezt a barna szín nagyon jól lehet kombinálni mindenféle egyébben. Majd, ha szeretnétek outfites videókat, akkor írjátok meg kommentben. Itt vannak még hozzá ilyen eszközök, amikkel elvileg egyszerűbben fel lehet húzni. Megmondom őszintén, én már elég gyakorlott vagyok, és könnyen fel tudom venni ilyen egyéb segédeszközök nélkül is a harisnyát. Jaj, de jó! Komolyan úgy tudok neki örülni, mint más egy jó sportcipőnek. Na mondjuk egy jó cipőnek is tudok örülni. Rendeltem most egy testszínűt is. Nézzétek, szépen bele van csomagolva. Mondjuk kicsit sötétebb, mint amire számítottam. Jó lesz ez az ilyen lengébb nadrágok alá nekem nyárra szerintem. Nagyon puha anyaga van, és itt felül is elég jól van megvarva. Úgyhogy remélem, hogy be fog válni majd. Tehát 2 darab kompressziós harisnyát rendeltem, darabja 80 euró volt. Pödémásként igazi kihívásnak élem meg az öltözködést ezekkel az eszközökkel. Szerintetek melyiket lehet jobban kihasználni? Írjátok meg kommentben.